3 zsinagóga volt, azon a térképen talán lehet látni, pirossal van ez a zsinagóga, amit látunk. Tőle lefelé két házzal van egy kisebb zsinagóga, az volt az ortodox zsinagóga, amikor még oda jártunk a tervező irodába, már elnézést Csomai Kálmán bácsival együtt, körülbelül 2 évig. Arról az udvarról nyílt, egy nagyon szép klasszicista ház volt, kívülről ügyesen el volt átszázva már akkor 44-ben. Annyi a megjegyzésem, hogy a zsinagógát nem bontották le. Az úgy, ahogy itt látjuk, most is áll, teljesen el van átszázva, az a volt Széntröszt székház. Itt talán lehet olyan képet látni, különböző fázisait. Meg tudnám nevezni azt a kollégát, aki áttervezte, és tulajdonképpen lépésről lépésre tüntették el ezt a zsinagóga architektúrát, és mondom, mai napig is az a szenes székház az ott áll. Már itt látszik, hogy kitoldották. És a belsejében mi történt? Beépítették, tehát beépítették a belsejét. Kibelezték teljesen, és födémeket építettek be. Van olyan fotó, ahol a 44 nyári betelepített zsidó családok vannak, még a régi zsinagóga belsőbe, és van olyan is, ahol már nincs, ki vannak bontva a karzatok, és fokozatosan átépül.